Halló? Halló? Most látsz? Hallasz normálisan? Na látod, ilyen az, ha nem a megfelelő internetszolgáltatót választod. Ez otthon is bosszantó, de egy cégben veszteség is. Ő itt például Zoli, online marketinges egy elvileg menő cégnél, de egy 3 megabájtos fájlt 16 óra 26 perc feltöltenie, így egy nap csak a fele töltődik fel. Főnököm szerint heti 40 órát dolgozom. Valójában ebből 39 órát várok, hogy betöltsön a hirdetéskezelő. Ő pedig Marcsi, tartalomgyártó, egy kreatív zseni, akinek 3 perc lenne megtervezni egy reklámvideót. De mire posztolná, addigra lejár a kampány. A lassú net miatt január első hetében kezdem el a karácsonyi reklámanyagok feltöltését. Általában sikerül is elindítani a kampányt november-december környékén. Ezért jó, ha a megfelelő internetszolgáltatót választja a céged. Stabil, gyors üzleti internet, könnyen elérhető ügyfélszolgálattal. Stabil üzleti internet, stabil üzlet, mert már tudod, kit keres.